Sziasztok! Megnézzük, hogy mit tartogat számunkra a következő 48 óra. Ahogy szoktuk, van az 1-es csoport és a 2-es csoport, és hozzá is kezdünk. Lássuk, hogy az 1-es csoportot választók számára mit mutatnak a lapok, mit üzennek az égiek, az univerzum, a kártyák, az energiák, bárki bármiben hisz. Akik az 1-es csoportot választják, számukra mi várható a következő 48 órában, onnantól kezdve, hogy megnézed ezt a videót. Mi az, ami várható a számodra? Lássuk. Lássuk. Ja. Így. Kijött a munka a korongok 3-asával, kijött a kudarc a korongok 7-esével, a tunyaság a kelyhek 8-asával, a bátorság a botok 7-esével, és a kegyetlenség a kardok 9-esével. Hát a ti számotokra én úgy gondolom, hogy leginkább munkaterületét érinti ez a dolog, de mindenképpen azt mutatja, hogy nem túl pozitív dolgok történhetnek munkaterületén. Elképzelhető olyan helyzet, hogy valami jó együttműködésre, valami jó elismerésre számítottál azzal kapcsolatosan, amit végeztél, és ezzel szemben hát nem érkezik meg számodra az a pozitív eredmény, amit vártál volna, ami aztán egyfajta, hát nem is tudom, dacot vagy valami ilyesmit érzékelek ebből a tunyaság lapjából, tehát egyfajta olyan viselkedés vált ki belőled, ami nem túl pozitív, viszont mindenképpen egy reakció arra, hogy téged ilyen kudarc élmény ért az elvárthoz képest. És én azt gondolom, hogy ezt a kimutatását a benned lévő kudarcnak, ezzel a tunyaságlapjával, tehát, hogy látványosan megmutatod, hogy ez téged rosszul érint, ehhez egyfajta bátorság is kell, a botok 7-esével, ami egyébként az önvédelem lapja is tud lenni, de mégis valamiféle bátorságot is feltételez, hogy te ezt egyáltalán megmerd mutatni, hogy ez téged rosszul érint. Elképzelhető, hogy eddig olyan élményeid, vagy olyan reakcióid voltak, hogy hát ha beléd rúgtak, akkor beléd rúgtak. Szóval eltűrted, és nem reagáltál, és nem kérted ki magadnak, nem húztad meg a határaidat, hogy oké, én ezzel rengeteget dolgoztam, és lehet, hogy ez vagy az volt ígérve, és most mindent visszacsinálnak. Szóval lehet, hogy eddig ennek nem adtál hangot, és most lehet, hogy mégis megteszed. A végén a kardok 9-esével, a kegyetlenség lapjával itt az is jön, hogy ez nem biztos, hogy bár bátorságot igényel és merészséget a részedről, mégsem biztos, hogy ez egy jó megoldása a helyzetre, mert ez számodra is, és
a már többi érintett számára is hát ilyen negatív következményeket generálhat. Úgyhogy itt a következő 2 napban vonatkozólag az a tanács számodra, hogyha valami hasonló helyzetbe kerülsz, hogy olyan szituációba, hogy nagyon mást kapsz, mint amire számítottál volna, és ennek ilyen nagyon látványosan adnál hangot, hogy a nem tetszésednek, meg hogy te másra számítottál, és hogy ez rosszul érintett téged, akkor arra azt tanácsolják itt a lapok, hogy ezt próbáld meg diplomatikusan. Ne ennyire látványosan, hanem talán diplomatikusan add a tudtukra. Nem azt mondják, hogy ne mondd meg. Nem azt mondják, hogy hallgassál és húzd be fület farkad, hanem azt mondják, hogy tanácsként mindenképpen, hogy valami más módot keressél, mint ami elsőre így jönne belőled, mint ami reflexzerűen jönne. Itt ennél én még nem nagyon vettem észre, de itt van bent a bolygóknak is a jelképe ezeken a lapokon, és a 2 marslap, ez mindenképpen azt mutatja, hogy ez egy ilyen nagyon erőszakos reakció lenne, amit nem biztos, hogy célszerű, hogyha a kegyetlenség a kimenetel, tehát, hogy érdemes megfontolni. Úgyhogy a számotokra, akkor akik ezt a csoportot választották, akkor ez a 2 napra fontos tanács, hogy inkább diplomatikusan reagáljatok, és ne reflexből, ne dűből, ne haragból. Hát köszönöm szépen, hogy itt voltál, köszönöm, ha megírod azt, hogy milyen esemény, vagy milyen szituáció az, ami esetleg rád illik. Köszönöm, ha lájkolsz, ezzel segíted azt, hogy minél több emberhez jusson el ez az információ, és mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok! Hát, látsuk, akkor a másik csoport számára mi érkezik. Mondhatnánk úgy, hogy ez nem volt túl jó, de tulajdonképpen a tanács részével ez nagyon is helyénvaló volt ez az egyes csoportnak, amit mutattak a lapok. Úgyhogy most pedig lássuk azt, hogy a 2-es csoportnak mit mutatnak a lapok. A 2-es csoport számára következő 48 órában, onnantól, hogy megtalálja őket ez a videó, mi az, amit ő nekik jó, ha tudnak, vagy érkezik, vagy hogyan történnek ezek a dolgok az ő életükben. És még egyet kérünk. Kijött a csillag, az érmék 10-ese, a botok királya, a kelyhek 5-öse és az érmék 7-ese. Lehetséges, hogy most a családdal kapcsolatban, ha érzelmi vonalát nézzük meg először, hogy a családdal kapcsolatosan valamilyen olyan hosszú távú terveid vannak, vagy hát lehet, hogy már korábban elkezdted, tehát a családdal kapcsolatosan valamilyen hosszú távú terveid vannak, és a következő 2 napban érkezhet a botok királyának energiájával egy olyan lehetőség, ami ezt a hosszú távú tervet, ezt így elősegíti. Tehát például úgy adódik, hogy összejön a család. Nem tervezett módon, de valahogy úgy alakul, hogy mindenki, akivel kapcsolatosan te korábban gondolkodtál, ott lesz, és ez teljesen spontán módon, hirtelen megérkeznek, és akkor valamennyire te elkezdheted ezt a tervedet megvalósítani velük kapcsolatosan.
annak ellenére is elkezdheted, hogy lehetséges, hogy ez nem mindenkit érint majd pozitívan, de itt az érmék 8-asával a végén, nem tudom, lehet, hogy 7-est mondtam az elején, de itt az 8-as. Az érmék 8-asával a végén azt mutatják, hogy ez nem baj, hogy esetleg nem mindenkit érint így elsőre pozitívan, amit te kiterveltél. A lényege az egésznek ott van, hogy ne add fel, hanem legyél kitartó, mert lassan leszedheted, vagy beérik a gyümölcs, és leszedheted a munkád gyümölcsét, függetlenül attól, hogy esetleg ezzel pillanatnyilag fájdalmat okozol. Na most például, amikor családról van szó, akkor nagyon nagy önuralomra és nagyon nagy akaraterőre van szükség, hogy az ember, egy szülő például, és itt most nagyon azt érzem, hogy szülőként, vagy szülőhöz beszélek, vagy valamilyen rokoni társasághoz. Tehát, hogy amikor azt a nagyobb dolgot, annak az árán is megcsináljuk, hogy pillanatnyilag fájdalmat okozunk. Mert ha mi tudjuk, hogy például egy szituációban az, hogy a érzelmeinket kifejezzük a családtagjaink számára, azt, hogy ezt most nem esett jól, hogy megmondjuk nekik, hogy ezt így nem kellett volna, mert ez így nem volt szerintünk helyes, és ennek ők nem örülnek, de tulajdonképpen hosszú távon azzal, hogy meghúzzuk a határainkat, és közöljük velük azt, hogy ezt így mi nem tudjuk elfogadni, ez bizony számunkra is meg fogja hozni a gyümölcsét, és a másik félnek is meg fogja hozni, bármennyire is nem tud róla, hogy ez számára is tanító jellegű dolog. Úgyhogy ezt egy példaként mondtam, tehát, hogy lehet, hogy egy ilyen jellegű szituációról lesz szó. Ha munkával kapcsolatos, vagy anyagiakkal kapcsolatos dologról beszélek, akkor pedig egy olyan helyzet állhat elő a következő időszakban, ami hirtelen jön, ahol gyorsan kell cselekedni, ahol reflexből, gondolkodás nélkül, de minden energiánkat, minden szenvedélyünket, minden lendületünket bele kell tenni, és ez bizony lehetséges, hogy nem mindig találkozik az érzelmeinkkel. Tehát hogy lehet, hogy úgy kell csinálnunk valamit a munkánkban például, vagy az életnek bizonyos más területein, tehát nem a kapcsolatok terén, hogy mondjuk ez lelkileg nem szeretjük. De megint csak az érmék 8-as a végkifejletként azt mutatja, hogy emiatt ne aggódjunk, ezt csak tegyük nyugodtan, mert ennek meg lesz az eredménye, még hogyha pillanatnyilag ezt ilyen kényszerből is kell tennünk. Úgyhogy a 2-es csoportot választók számára mind az anyagiak, mind a kapcsolatok terén az a tanács, hogy olyan szituációba kerülhettek, hogy valamiképpen az érzések és a cselekvés az ellentmondásba kerül, de itt most a hosszú távú cél és a cselekvés maga az kifizetődő lesz, és most az érzelmeket az kicsit háttérbe kell szorítani. Ez mindenképpen jobb volt, mint az 1-es csoportot választó, és örülök, hogy itt voltál. Köszönöm, hogyha megnézed a videót, köszönöm, hogyha megírod, hogy ez téged hogyan érint, vagy érinte, így egyáltalán. Köszönöm, ha lájkolsz, mert esetleg akkor többen emberhez is eljut ez a videó, és több ember meghallgatja azokat, hogy mi érkezik számukra, mi várható,
és egyébként pedig mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!